és olyan párás volt a levegő, és hideget árasztott egyszerűen a Duna, döbbenetes volt. Most is megvan a sodrása. Igen, lehet látni. És mekkora hajók kötöttek itt ki annak idején? Itt kicsik, kicsik. Ez egy olyan kikötő volt, hogy feltételezem, már én sem emlékszem gyerekkoromban, meg hajómalmok álltak itt. 2-3 hajómalom állt, és a hajómalomnak volt itt valamikor ilyen kikötő, a kikötéshez használatos bebetonozott karikák. Azok most már eltűntek, már nincsenek itt, de valamikor volt itt. 2002-ben hány lépcsőfok volt itt? Akkor 3 volt kint. Tehát az kisebb volt ennél. A 65-ös az volt a legnagyobb, akkor a 65-ösnél volt akkor 2 kint. Meg a 52-53-ban volt nagyon nagy, az jeges árvíz volt, csak akkor azért nem volt ilyen magas, mert akkor átszakadt Dunamocsnál a gát, és visszaterült erre a sík részre akkor a Duna. Most úgy néz ki, hogy megfogták a dunamocsiak is, meg a Zsitvánál. Ugye ők arra nem számítottak, hogy csinálnak ide nyúlgátat, de a Zsitvát visszanyomta, és a Zsitva mögül jött ki a víz.